Csöndben lenni, úgyhogy jó teszi, hogy elhagyja az ország, és most én beszélek. Terror fenyegetésért egy magyarországi, demokratikusan a parlamentbe került magyar pártot. Van egy magyarországi politikai szövetségese, akit úgy hívnak, hogy Magyar Péter. Olyasmi történik a napokban, és történt az elmúlt egy évben, amelyre korábban nem volt példa. Komolyan vehető külföldi terroristák, terrorszervezetek folyamatosan fenyegetnek egy demokratikus úton a Magyar Országgyűlésbe jutott komplett pártot. Egy Roland Ceber nevű kárpátaljai politikus, aki a Kárpátaljai megyei tanács tagja, elutazott Kijevbe, és ott egy olyan videót készített, nagyrészt ukrán nyelven, amit utána elküldtek ezeknek az ukrán terroristáknak, akik tavaly már fegyveres terrortámadásokkal fenyegették meg komplett módon az egész Mi Hazánk mozgalmat, és ebben a videóban, folyamatos csúsztatásokkal teli videójában ráuszítja a Mi Hazánk mozgalom tagságára, és mindazokra a magyarokra, akik most az ukrajnai békerendezés kapcsán felvetik Kárpátalja és a Kárpátalján élő őshonos magyar nemzeti közösség jogait is. Tudom, képviselő úr, hogy ebben az országgyűlésben több frakcióval is rendelkezik a magyar gyűlölő ukrán oldal, de most jó lenne, hogyha csöndben lenne, úgyhogy jó teszi, hogy elhagyja az országgyűlést, most én beszélek. Az a helyzet, hogy vagyunk azért mi magyarok is ebben az országgyűlésben, akik a magyarok érdekeit képviseljük, nem pedig a magyar gyűlölő ukránok érdekeit képviseljük. És az a nagy igazság, hogy annyiban különbözik ez a mostani fenyegetés a tavaitól, hogy ez a Roland Ceber nevű politikus, ez nem csak ukrán, hanem magyar állampolgár is. Tehát önök és a magyar titkosszolgálatok, a nemzetbiztonságunkért felelős szolgálatok nem szűrtek ki egy ilyen magyar gyűlölőt, aki, még egyszer mondom, úgy rendelkezik a magyar állampolgársággal az ukrán mellett, hogy őt érdekes módon nem zaklatják az ukrán hatóságok emiatt. Ellentétben sok magyar honfitársunkkal Kárpátalján. És ez a bizonyos Roland Ceber még annyiban is különbözik a tavaly símaszkban, ukrán nyelven az egész komplett frakciónkat és a Mi Hazánk mozgalom teljes tagságát megfenyegető ukrán terroristáktól, hogy van egy magyarországi politikai szövetségese, akit úgy hívnak, hogy Magyar Péter. Ez az ukrán politikus kísérgette, invitálta Magyar Pétert Ukrajnába. Néma csönd van, miközben terror fenyegetésért egy magyarországi, demokratikusan a parlamentbe került magyar pártot. Senki nem szólal meg. Kikérem magamnak, soha nem voltam soviniszta. De magyar vagyok. Szimplán, normálisan magyar vagyok, és a magyarok érdekeiért itt az ideje, hogy végre valaki ebben az országgyűlésben is megszólaljon. Várom a kormánytól, két választ várok, hogy mikor szólal meg végre Ukrajna rendezése, békerendezése kapcsán a kárpátaljai autonómiáról, a másik pedig, hogy milyen eljárást indítanak Roland Ceber kárpátaljai politikus Magyar Péter szövetségese ellen, aki ezzel a félrevezető videóval újra ukrán terroristákat uszít egy magyarországi párt tagságára. Most jó lenne, hogyha csönd